Én hozzád jöttem. Magyar Tudod, miért jöttem? Tudod, mert szeretnénk néhány dolgot megbeszélni. Ne, rám figyelj, ketten vagyunk, csak itt te meg én, senki más nem tud neked segíteni. Mendszer Tamás, egy a Fidesz politikai kommunikációs bizony, igazgatója. Kicsi. Ragyogón süt a Már nap, reszket, kicsi. éjszikrázik a fény. Muszáját közelről. Kicsi, még szagolhatod egy Forduljon darabig. a kamerához. Még szagolhatod egy darabig. Hívjunk rendőrt, legyenek szívesek, hogy elvigyék az államtitkárat, mert nem tud Amikor a kidobó kollega olyan erotikusan átölelte a nyakadat, kicsi. Kaptál levegőt? Egy gyermek otthonnál vagyunk. Levegőt? Államtisztszája. Kicsi, ne Légy szíves, idegeskedj, mutassuk meg az államtitkárnak a fogát. Adnak adsz ajándékot, akinek akarsz, kicsi. Itt gyerekek vannak, 3 éves gyerekek vannak, államtitkár úr. Abba tudja hagyni? Ezt akartam önnek elmondani. Köszönjük, hogy... Mi a baj? Ne reszkes, kicsi. Milyen nyelven beszélsz, hogy külügyi államtitkár voltál? Meg. Mint Budai Gyula, aki még magyarul se tud. Egyáltalán nem remeg a szám. Én élvezem, hogy itt vagy, Gyerekeket megmutattad az országnak, hogy milyen ember vagy.